versenyre jöttek össze, de legalábbis a verseny hírére kezdték meg a szervezet közös munkát. Jelentkeztek is, így műsorunk a folklór közszolgálati katalizátorként vonul be a televíziós történelembe. – 2011 nyarán együtt muzsikáltunk, pont a Dombai tó partján, és onnan a nevünk is. És így megfogalmazódott bennünk, hogy de jó lenne ilyen felállásban egy zenekar. Aztán ez így gondolat is maradt, egészen addig, amíg ki nem derült, hogy lesz ez a Páva verseny, és hogy hát akkor hozzuk létre a zenekart. Tulajdonképpen a Pávának köszönhetjük, hogy megalakultunk. Varga Ferenc csipás, ugye ő egy prímás volt Bánffy-Hunyadon, ami ugye Kalotaszegen belül található, és az ő muzsikáját játsszuk, tehát azt szedtük le, és azt tanultuk meg. Következik a Csipásé című szám, ami Kalotaszegi szapora és hajnali. Dombai zenekar, Komló, Baranya megye. Dombai zenekart láthattuk, Csebő Ferenc pedig értékel. Hát nincs bajban ez a mozgalom, mert úgy látom, hogy vannak már vesztapapnői is.
Továbbiakból találgatásban nem bocsátkozom, de azt meg kellene jegyznem, hogy túl a szép muzsikáláson ezt az éneket azért ki kell emelni. Én, mint kontrás mondom, hogy nem egyszerű kontrázás közben énekelni. Jó, táncházba beleénekel az ember, becsúlyogat, az úgy elmegy, de hogy ilyen szépen és ilyen szívbe markolóan énekeljen valaki, a díszítéseket mindent megcsinálva, szóval le a kalappal. Gratulálok! Illetve most már született egy tanulmány a nő és a nagybőgő kategóriában, korunkban. Tímár Böske. Csak nagyon röviden, nem vesztapapnők, hanem igazi angyalkák. Agócs Gergely. Én sajnáltam, hogy nem hallottunk még egy harmadik dallamot is, olyan jó kívánkozott ide a végére valami, de az elején a szaporában olyan szépen jöttek ki azok a cifrázatok. Kár, hogy néhol a két primás elcsúszott egymástól, és hallottunk enyhe intonációs ingadozásokat is. Egyébként én azt gondolom, hogy nagyon szépen kézben tartjátok ezt az anyagot, és biztatnám a zenekart, hogy mélyedjen el a kalotaszegi muzsikában, mert csodálatos, és szerintem még nagyon sokszor fogunk találkozni. Hajrá, nagyon szép volt, köszönjük szépen! Mit mondanak a pontok? Zsurávszky Zoltán 7-es, Sebestyén Márta, Keresgél 9-es, Sebő Ferenc 9-es, Agócs Gergely 8-as, Tímár Böske 8-as, Diószegi László 7-es. Gyorsan összeadják a számokat, és megnézzük a kategóriát, ki nyerte a mai elődöntőt. Ki az, aki bejut a középdöntőbe egyeneságon? Hát kérem szépen, a harmadik zenekar lett az első, 58 ponttal. Második a Parapács zenekar, 55 ponttal. Harmadik pedig a most hallott Dombai zenekar, 48 ponttal. Ne keseredjetek el, még bármi lehet.